Kapsz egy Montint, ha követsz minket TikTokon. Követed esetleg a Montint TikTokon vagy Instagramon? Nem követed. Ezek okos pénztárcák. Okos pénz. Ha esetleg követed a Montint TikTokon? Nem. Nem követ? Instán se? Követés, figyelj. Követés? Olyan? Szuper! Mind a kettő. Mutassátok már a kamerának, kérlek. És akkor most nyertünk egy. Nyertetek. Sajnos csak egy van nálam, úgyhogy sorsoljátok ki kőpapírollóval, hogy ki lesz. Aha. Ennyi üres is. Ennyi még üresebb. Már jön szét itt a tépőzár. Akkor kőpapírolló. Na, kőpapírolló. Na. Ott van. 3 meccses. Jó. 3 meccses, oké. Ott van. És ezt tényleg megkapom? Ezt tényleg megkapod, igen. Tudom, hogy ez nagyon minőségi cucc. Én ilyet akartam venni mindig, csak nem vettem rá magam. Amúgy nagyon nézzek, olyan remeg a kezem. Nagyon jó minőségűnek tűnik. RFID blokkoló van benne, tehát nem tudják lecsippantani a kártyátokat, bárhol vagytok. Látjátok, ezért írj meg minket követni, hogy írjátok meg kommentben, hol menjünk legközelebb.